az a szabadság szerintem, amikor a saját eszköztáradat már úgy tudod használni, és olyanra, amilyenre akarod. És van olyan, akinek ez, nem tudom, Mozartnak 4 évesen jött el, van, akinek meg van C6 Steve, nagyon szerettem bluesgitáros, az meg 60 évesen tudja úgy kiadni a lemezeit először, hogy tényleg. Vitáris Iván vagyok, zenész. Klasszika, nem felvelés. Ja, ez ma van. Ez ma van. Jó reggel! Ja. Ja. Szüleimmel nagyon sok zenét, nagyon jókat hallgattunk, mindig körülöttem volt a zene, de nem volt az, hogy így a családban feltétlenül most nem tudom ki, operaénekes lenne, a másik meg karmester. És akkor a gimiben az osztálytársaim akkor már nagyon rá voltak feszülve a rockzenére, és akkor egyszer csak kaptam az egyik osztálytársnőmtől, aki ezektől a haverjaimtól kérdezte, hogy szerinte nekem mit kéne venni, és ők mondták, hogy Deep Purple Made in Japan-t kell neki megvenni, mert azt imádni fogja. És akkor megkaptam azt a lemezt, és akkor kocka el volt vetve. Nézzük meg a mikrofont. Nézzük meg a mikrofont, legalább annyi. Nagyon enyhén hallom amúgy, halkan. Jó. Á. Tehát ott még valahogy meg kéne tolnod, mert itt alig hangosodik. Egyszer hallgassuk meg. Na vegyük föl, jó? Hallasz mindent jól? Minden. Már igazából ezt vetted volna, már meg is lettünk volna. Égi labdaként szállna kell, szivárvány nyílik fel, ős föld között mozgó alakok tűnnek fel. Vakítson fényük, vakítson teljesen el. Dobjanak égbe, hogyha indulni kell. Mi is nagyon gyorsan akartuk a sikert, meg az elismerést. A mai napig nem jött meg amúgy, tehát elég kitartó. Tudtunk türelmesnek lenni, amikor türelmesnek kell lenni, de persze, hogy amikor fiatal vagy, akkor meg ilyen elkezded ezt, akkor mindent egyszerre akarsz. Lefogod az első harmóniát az elektromos gitáron, és akkor azonnal minden koncerteden legyenek minimum 60 000-en. Amit én mondjuk az életemben elértem, és büszke vagyok rá, azok már sose tudom azt mondani, hogy hát is képzeltek így véletlenül így, nem tudom, egyszer csak. Tehát, hogy minket is akkor értek el, szerintem a zenekarral ilyen óriási nagy szerencsék, mindig azután jöttek, amikor nagyon-nagyon sokat dolgoztunk. Nem véletlenül, hogy ide születtünk meg, hogy itt élünk, és mondjuk Budapest nekem tényleg minden város után olyan érzés visszatérni ide, meg ránézni erre az egészre, hogy azt érzem, hogy nem tudnék elszakadni tőle tényleg. Tehát, hogy a Budapesttel lesz szerintem a leghosszabb párkapcsolatom. Ez már a feloldozás kijárata, mert innen akkor jöttél ki, hogyha vége volt a vizsgának. Azt ott ültem amúgy, emlékszem abba a sorba, és full ültünk itt sorba a terméktervezők, mert mi ipari termék és formatervezést tanultunk a gépészkaron. Hasznos tudás volt, meg egy tapasztalat, hogy sosem elég, meg sosem jó, és hogy tökéletesnek kell lennie, és nem gyűrődhet meg a papír széle, mert akkor hiába csináltam meg jól az AppGeo házit, azt lehúztak egy-egyel simán. A szabadság az egy olyan dolog nekem, ami arról szól, hogy ha a fejünkben valami kialakul, és szeretnénk azt közölni mondjuk a világ felé, vagy csak magunknak, vagy csak foglalkozni akarunk vele, akkor tudunk belőle egy olyan dolgot csinálni, ami nem köt nagyon kompromisszumot. És ez igaz minden munkára, színészetre, mérnökségre, orvosra, mindenkire, hogy elmegy, és igazából azt csinálhatja, amit szeret, és abban nyilatkozik meg, és úgy, ahogy ő tud. Mit raktál be? Nem tudom.
Szerintem a művészetben amúgy mindig is volt, meg lesz is egy ilyen folytatólagosság, hogy azt, amit valaki elkezdett, vagy megcsinált, azt te utána ott letette neked, azt te fölveszed, hogy így egymást folytatva mondjuk végig azt az egy mondatot, amit mindenki ír mondjuk, nem tudom, 10 000 éve. Nem tudom amúgy, hogy mik azok a tovább lépések, amiből én egyértelműen leszűrhetem, hogy akkor most megérte, vagy most jó helyen vagyok. Tehát, hogyha én az adott pillanatban azt tudom csinálni, és azokkal, akiket meg amit szeretek, akkor én azt jónak érzem. Dobjanak égbe, hogyha indulni kell.